Please welcome in the studio Leonardo DiCaprio. Ez azért... Oh, Leonardo, I am a huge fan of Titanic. I'm the biggest fan. And I'm the biggest fan of the Wall Street Farkasa. It's a great movie. Great movie. Szevasz. Hi, man. You okay? Szabolcs? Yeah? Do you want to tell something to Szabolcs? Sit down, please. Okay. Honnan származol? Kazincbarcika, vagy Nagykáta? Honnan jöttél? I was here in the studio and I heard Szózat. It's brilliant. So I would like to give my Oscar. Amazing talent. This is... Amazing actor, super actor. Kőbányai Youth Chinese market. Yes, please? No. How much is this? It's my. Two? My. Mondjuk a haját így hordanál, ilyen Leonardo az. Valószínű, hogy eret vágna magának, fogrász egy ilyen hajat csinálna neki. I seen the movie The Revenant where you fight with the bear, you know. What spice használsz? Please, Szabolcs, where you fight with the bear, you know. And my question is, was the bear real or it was a CGI effect? Real bear. Amazing. In the Wall Street Farkasa, you sniff a lot of cocaine. Was it real cocaine or fake cocaine? Not real. Not real? Én is azt hittem, hogy igazi kokain. Na, hogy ez nem rossz ez a rész már, hogy így beosztáltok. Így hirtelen így kicsit a pupillám jobban kinyílt. De ez nagyon jó a csáva. Egyébként érdekes, hogy neved, de azt mondja, hogy nem tud csak azt. While you in Hungary, did you see a famous tourist spots? I mean, did you see the chain bridge? Do you know who is the Rocco Siegfried? Did you, please, Szabolcs, stop. Sorry. Did you see the neo-Gothic government building, the parliament? The parliament. It's amazing parliament. It's beautiful. Tudtam, hogy tetszeni fog neki. Igen, elképesztő. Meg is vehetné, nem? És akkor legalább lenne valami az. Did you try famous Hungarian food like the gulyás soup or the sirkepaprikás? Lapcsánka, red wine, bikavér. Igen. Gulyás is amazing. Gulyás. You like gulyás? Gulyás. Amazing, super taste. Most már ez a lokál meg a metró újság szintjén vagyunk, és ezt elég jó hozzátok ezt. De ez a cél, mert ez a műsornak a kifordítása. Csávó egyébként... Ezt kivágjuk. Ja, jó, Ez már nem lesz benne. De mondd el nyugodtan csak. Hol focizol? MB3-ba? Pénzügyőr? Vagy hol? Mert valamit láttalak volna. Igen.